Ebben a mai videóban le fogom játszani a Steal a Brainrot eventet. És ahogy kérdez, nagyon egyszerű kérdés. Azért megnyitottam egy Gold Secret Lucky Blockból. És a gondolom, hogy ezen a update-on, azon a Easter-ön jött le. Valami? Ja. És nekem van ilyen bunny, én Chihurito Bonito, na így mondtam. Hogy ezt én trédeltem, és nekem van még egy Money Pagim. A Money Pagimat én nem is terélem senkinek. Vajon, mi a baj az internetemmel? Bro, azt hittem, na, na jó, most Raceboy meg majdnem kis a top 1, mert na, mert szerintem kisnek nagyon nehéz elérni a Raceboyt. És amúgy mindjárt most kezdődik az event, mert ma és bocsánat, csak megnéztem valamit, mert valamit előbb írt ki. És akkor az volt, hogy ki a... Akkor mindjárt kezdődik a event, 20 óra 59 van. És mindjárt kezdődik a Steal a Brainrot event. És mindjárt 1 óra múlva elkezdődik a Egground Bunny Hunt. A Tubstiles, basszus. Rajta van Raceboy. Nincs rajta ez. Vagy mindjárt. Beköszönti a szemét. 1/6 millió. Szar. Ugye ezt nem videóztam le, de én kaptam. Nekem megvolt ez a régi Lava Slap, de most nekem megvan a Divine Slap. Na. És akkor ja, szerintem a snappelni fog a szemű, vagy valamit csináljon már a szemű azért. La. Hát akkor jobb. Ő laptopon csinálja az admin abuse-ot. Ó. És... Ó. És aki hiányzik a keyboardja. Most a billentyűzetet. Várjál. Az a Lucky Block. Jó, beindult a Steal a Brainrot event. Jó. És valami steak, amit szeretett. És hát nem tudom, de majd én megnézem és elmondom. De kb. Én kinyitom a Lucky Blockot és még kapok belőle. Sejtettem. Bunny tralala. Csak szólok, hogy hal. Some for
amit le fog spónolni, vagy mi? Aztán a base spónoltatta le. De például láttam, hogy ő Divine, komolyan. Várjál. Mit kaptam? Bro, hol van? Amit kaptam? Jaj, nem van. Averini. Ez mi? Jaj, ez nem nekem spawnolt. De biztos, hogy ez nem nekem spawnolt le. Komolyan. Nem tudom, hogy ezt tudom. Én is hallottam hangját, úgyhogy nem tudom. De biztos, hogy valami... Na. És akinek még egy miau spawnolt, de nekem biztos, hogy nem spawnolt lesz Skibidi. És egy Berinos lespawnolt. Jó, legalább kapott egy Crabet. De ez mindjárt nem fog lenni. Valaki adna effektet rá? Ez a taco. Kapott. Fú. Ha nem kap, akkor hagyjuk. Good luck. És good luck. És kinevet. Nagyon okossan kinevet. És ez tényleg nem kapott effektet. Egy OP Brérót. És ennek... Kocsis Máté úgy fogalmazott, idézem, ezek vagytok ti, ezek a ti utolsó gondolatotok a nemzeti választásokon. Ó. Egy kis perc. Itt vagyok, csak közben be van indítva a tévé. Ezek vagytok ti, ezek. Ez a ti kampányotok, ez a ti utolsó gondolatotok a nemzethez a választásokon. Ez itt nem más, mint Magyar Péter szős. És most én itt vagyok. Beindítottam a X-Daily Madagascarinit. Jó. Lucky Block. Egy Easter Lucky Block. Lucky Block. Ez? Lucky Block. Turbo 3000. Ez Turbo 3000 rájött le. Hogy én azt hittem, hogy nem a hangjától se kell ismerni, van, hogy ki is írja. Jó, hogy van ilyen City. Azt én nem tudtam, mert én nem is gyűjtöttem be. Olyan, ki mehet? Engedj ki! Na végre. Okay. Na jó. Ott nincs. És se lesz. Sejtettem. Valakinek egy Strawberry Elephant spawnolt le. Gratulálok neki. A 10-szeres rák aktív. Hoj! Várjunk csak. Ó, bázer. Most akkor ami várj, ne. Jó, megmentett. Jó. És most 57 másodperc. Ój. És akkor nem tudom. És akkor beindította utána a fűzmos. Én lokott. Jó, hogy ez nem. Még hány percet? Jó, hogy ez
Jaj, azt hittem, hogy vége lesz. És akkor valami diszkos elventett. Tedd be. Egy munteóeg, és utána itt kint van val. Ott egy Easter Lucky Block. Nem tudom, hogy kell kiszabadítani, de kommentbe léci, írjátok már le, hogy hogyan lehet ezt kiszabadítani, mert nem tudom. De what de nem tudok én. Legalább fel tudtam jutni oda. Aja. Az 5. csamphoz még el kell jutnom. Oké, és akkor meg az egudidididum volt. Jó. Ja, megint snappelni kezd. Megint snap. És leszpónolta a base-ét? Én nem látom. Jó, hogy erre hát én vak vagyok. Ha nem látom személynek a base-ét. Várja, valami van. Új, a csikletél, az kell a rituáléhoz. Meg is csinálhatom most. A csikletér. Cicleteira, bicicleteira. A rituálét. Mindig csak a csikletéleket szoktam elvinni. Jó. Ó, most van Easter. Van egy új plüss. Új fucking plüss. Na jó. Ja, még volt egy csikletejlem, azt nem tudtak mi. Jaj, most egy percet most. Akkor hozom másik telefonon. Akkor vissza is jöttem. Ebbe is ilyen felsítítom a kis telefonomat. Csak még hozzám kell nyomni. A végre betölt, mindent tölt. Tralalita tralala. Kaptam egy tralalita tralala. Vagy tralalilu tralala. Jó, Raining Lucky Blocks. Jó. Raining Lucky Blocks lesz. Jaj, csak az a baj. És akkor most és a Raining Lucky Blocks-at persze szeretné. De én akarok valami jó cuccokat nyitni a Lucky Blockból. De Lacey, ne szavazzatok arra, hogy nem. Kap a nagy fele 2 millió van szavazva. Hát még nem elég, hogy betölt a telefonomba. Bro. Appellini. Piccione macchina. Kellene. Lucky Block. Lucky Block. Elkezd jönni azért a Lucky Blockok, és most
1 órára berakta szembe a fűzmesillát. Oké, megvárom. Mindjárt bejön a kis akkom, csak egy percet várjatok. De még nem nagyon használtam, és nem tudom, mi lesz vele még. Los Lucky Blocks. Lucky Block. 4-et fog lesz próbálni. Lucky Block. Lucky Block. De még Lucky Block. lesz próbálni. Lucky Block. Lucky Block. Betöltöttük még, be kell venni Lucky Block. az a 20-os. Lucky Block. Akkor inkább Los Lucky Blocks. Aztán megmegyik. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Ez is. Ne. Amit el kell adnunk, valamit el kell adnunk. Jó, én tudom ezt. De már túl késő. De se baj. Még át mind Lucky blokkok is jönnek. Na jó, se baj. Na jó. Hát akkor következőnél. Nem, nincs semmi jó. És akkor most... Coco Fanto Elefant. Nem akarok én kiugrani a mapról, de úgyis. Tudja, ugyanazt a bunny izét eltrédelni. Az tipi-topi-tákú. Ebből tudtam, hogy ott csivan is lesz. Mindig ezt kaptam. Vagy Los Gatitos, vagy én meg egy Los Quesadillas is kaptam még. Akkor még legyen Egrotiszlon. El akarok jutni a lába ide. Most bejön a kis akkom. Aj. Itt nagyon le van némítva. Most akkor 1%. Oly, csak akkor rúgjon töltőre a kis telefonomnak. Hogy hát ebben mit fog leszpónolni? Hogy mi lehet? Nem tudom, mit leszpónolni, de... Én várom. Ugye hátrában is fog leszpónolni. De erre kíváncsi vagyok. Na. És akkor mindjárt snap. Hát sejtettem. Hát tudtam most. De még upgrade-olni kell a Roblox-omat. Uramisten. El fogom ezt misszelni. Állok még csak... Jó, értem, ja, igen. Akkor, hol? Jó, és akkor... Na most... Hát most is visszajöttünk. Aquanaut. De ez már gyors. Na itt is vagyok.
Lucky block. Én próbáltam segíteni menteni. Na végre. Akkor meg... Na. Na végre. Nem. És akkor most... De nem ezt ide elindítani. Fishing, jó a fishing. Semmit nem kaptunk belőle. De fogja már menteni. Most behozott, hogy valami... Akkor legalább én megnézte a fishing crew eventet. Jó már. Most már megvan a... Beszélem a kis telefonom. És akkor most be kell, hogy lépjünk gyorsan. Itt ez a kis rakom. Na, akkor most jöjjön a kis rakom. Ez a kis rakom. Itt van bent. Na, egy kicsit azért kicsit kilaggoltam. Úgyhogy. És akkor most megfogom én a Secret Lucky block. Most akkor ilyen Lucky blokkok kezdetnek. Jó, hogy én most a kis telefonomon vagyok, mert el szeretném lopni a csipleteit, mert megcsinálni az rituálét. Igen, és akkor most oda megyek a kis telefonomhoz. Bendította. Trippi, troppi, troppa, trippa. Trippa jött le. Hát hogy ez amúgy Sammy snaps kutku snap snappel vagy nem? Jó, elérlek blokkot. De komolyan, ugye? Hú. Na. Giraffa celestre. Giraffa celestre jött le. És akkor most akkor concert time. Hát szeretném Sammy, ha snappelni. Nem Lucky block. legalább voltam pont. Legalább ez jó volt. No, please, snap, Sammy. Snap, please. Szeretnék snappen, hogy legyen olyan csiklet leszünk, ami sokat termelne. Hogy ezek azt nagyon tetszik. Ne. Most, nem fogom győzni, mert mindenki cseszezik, hogy a yes-re nem. No végre, Sammy! No végre, Sammy! No végre, Sammy! Arra vártam, hogy csináld a rituált. Na, akkor gyorsan ide kell jönni, és akkor
jót csinálhatik a rituálé, és akkor lesz volna előttetei lesz. Sejtem. Ó, egy Nostral elderített. Jön. Los Trallaleritos. Jön a Los Chicletei lesz. Nostral elderített. Los Chicleteras. Léci. Jó, kopottam. Te, léci. Léci, valami menjen már rá. Los Chicleteras. Cacasitos Sasalitos. Ne. Oj, nem tudtam. Nem tudtam most. Aj, ez szar lett. Mert így csak egy effektje van. Legalább ezt majd így le fogom trédelni valakinek. Amúgy. Agyasz. Akkor minek spónoltattam Last of Event-et? Majd szart kaptam meg. Hát nem majd én Los Chicletes Eventet tudtam megcsinálni. Na, így. És akkor tisztes lak van. Félrelökött a szemben. Nem, az a izérlökött félrelökött. A kred. Rágegye meg. Trippi troppi troppa trippa. Ez mennyire trippi troppi troppa trippa. Ahogy ez a Los Chicletes, ezt nekem nem kell. De én biztos, hogy nem fogom eladni, hanem én trédelni fogom. Várjál. Teljesen gold. Itt van a gold. És egy garama. Itt van a garama. Akkor már gold. Mind a 3 gold. Jó, az a sarkeván. Akkor feljutok a tetejére. És akkor most innen fogok jönni. Ahogy ide kell átugrani. Ahogy nekem ez lába elment. Ez már egy kis idő múlva az már eltűnik. Ez. Bicicleteirina. A bicicleteirina. Léci, érj le. A kapitány megfogta. Semmi effekt, semmi. Jó, a 18. És kell valami még egy effekt. És ha nincs rajta, akkor ezt eladom. Chicleteirina, bicicleteirina. Valami effekt kerülni már rá. Aquanaut. Ó, hát ezt nem kapottam, úgyhogy én ezt eladom. És akkor most egy jobb
akkor jobb, sahur. Kell nekem. Akkor, na jó. De ezt a másik csikleteimet nem fogom. De hogy most spawnod le a tosztráleritet. Nem. Akkor nekem most izé kell. Nem nekem Nostralisa van. Jobb. Szahur. Los Tralaleritos. Jó, megkapom jobb szahurt. Jobb application. Nekem kell 2 kóa kell. Job, sahur. Köszi a jobbod. Legalább megvan a... Graipus medusi. Graipus medusi. Kapjon effektet. Quanti time lesz. Azt jelenti... A kap... Ami effektet át nem akar. Végignézem ezt. Tényleg ezt nem kapna. Halljam. Dragonini Gamellonini. Kérlek. És akkor most jönni fog a következő snapváról. 750 Kerberusz. Nekem kell, kérlek. Adjon. Kérlek. Cacasito Satalito. Ne Cacasito Satalitot kapom, azt hittem. Na jó, léci, Kerberusz. Léci. Egy Capitano Mobi, kérlek. Egy Capitano Mobi kellene. Kérlek. Komolyan kell. És nem spónol le nekem. Miért nem spónol le nekem? Now it's time for OG-kat fog spónolni, az nekem kell. Léci. Ott legyen az OG Brerút. És hát... sok OG fog leszpónolni. Sok OG spónolt le. És nekem meg egy OG-m sincs. És akkor sok skibit spónolt le. Hát igen. A leaderportot. Hát akkor... Egy OG-t kapok. Legalább voltam már léci strawberry elefánt, kérlek. Expónoljon nekem. Na léci. Ez pont 10. Az jön. Most jönnek a 3 strawberry-k. Oscar kapott egy strawberry-et. Giraffa celestre. Ott miau, kérlek. Kérlek, please. Na jó. Miért diamond? Oké. Nincs egy diamond, de... Oké. Hát nekem lett egy... nyuszi fülem.
És akkor most így várunk. A Skibidi Toiletet is spawnol. Ez a spawnot nem tudom. Itt is vagyok. Nem kilagoló.